Most látom a fényt. Nagyon jó. Milyen színű a fény, kicsi van, amit látsz? Sárga és fehér. Az az Jézus és Isteni. Hú, most ilyen vulkánokat látok. Jól léni? Kitör? Nem tör? Milyen? Folyik? Forranak. Engedd be a fényt a testedbe, kicsem. Engedd be. Ne engedd, hogy uraljon. Ne engedd, hogy átmegy az irányítás. Most jön felém az a szarvas ember. Jön felém az a vulkán, az a szarvas ember. Ja. Exercise movement. Jön. Jön. Vigyázzatok a gyerekre! Uram, a Fatergot! Amelyen toljának! Hányzát áll magad! A lelkemet! A testemet elvihetitek, de a lelkemet! De a lelkedet nem vihetik semmit eltőle! Kiűzöd belőled a démont, kiűzöd belőled a démont, kiűzöd! Démon, hagyd el ezt a testet! Hagyd el ezt a testet, kiűzlek, hagyd el ezt a testet, démon! Elmondom, mi a megoldás! Hát igen, a megoldás. Hihetetlen, de apuka, mintha tudná, mire van szüksége Ferinek ahhoz, hogy az ördögi Ferencből angyali Ferikévé váljon. Ferike, gyere vissza! Megkapod a mountain bike-ot, ha állítod. Amelyiket te választod. Fehérvárra az Ósumban is. Engedd ki magadból! Engedd ki magadból! Engedjétek el! Engedjétek el! Nem. Ferike, tagadd meg! Ferike, tagadd meg! Nincsen! Nem kapja. Tagadd meg! Nem vagy. Nem létezik. Nem létezik! Nem létezik. Ferike! Nem létezik. Látom, hogy rendben vagy, már minden oké. Többiek is elengedtek. Itt a dém. Itt a dém. Hol a démon? Maja. Na, most már nincs a démon. Kijött a démon. Ez az úr Vég József kriminálpszichológus. 16 és fél évig dolgozott börtönben elítéltekkel. Volt a rendőrségnek tűztárgyaló, szóval ha valaki, akkor ő megfejtheti a démon titkát. Bár minden hallani fogják, olyan nagy titok azért nincs is. Megnézve pillanat nekem az a vélemény, hogy a stár nincs más tudatállapotban. Feltétlenül nem ületek. Talált egy nagyon jó felmentvényt arra, hogy hogyan lehet elrendezni azt a sok rosszat, amit tesz napközben, és ezt ez a kultúra be is fogadja ebben a formában. A szülők nem bűnösek, akik ezt elfogadják, azért viszont felelnek, ha nem viszik el orvoshoz, mert azért mégiscsak meg kell vizsgáltatni. Szakorvos meg kell vizsgálni egy vizsgálat, hogy például van-e mögötte valódi agyi történés, valóban esetleg lehet mögötte valami pszichés történés. Én azt gondolom, hogy egyébként így megnézve, hogy nincs. Próbára tettük a pszichológusi diagnózist. Bejelentkeztünk a családnál egy kitalált televíziós társaságként, de most a riportert a szakember Vég József alakította. Srácok, te már tudod, te is a te helyet, én is tudom. Ott hátul maradjatok, jó? A helyszín megint hagyberény, ahol Julika és segítői már rutinosan teszik a dolgukat. Készen vagy arra, hogy kezeljünk? Igen. Megint jön a vulkán? Igen, jön. Most az lenne jó, ha engednél azt a lávát, tudod, ez egy tisztító energia. Folyik felé. Tűz, kicsim, engedd. Kiégetjük. Ne, lájvá. Lájvá kilapta! Azt kilapta! Vigyázzatok! Fogjátok! Helyen kell a Ferike, ne engedd, hogy uralkodjon rajtad! Ferike, ne engedd, hogy uralkodjon rajtad! A család akár egy színjátszókör, Julikáika kiegészülő pedig már egy igazi színtársul. Bár Julika a végén a szakértőnek azért beismerte, hogy így bizony nem minden felel meg a valóságnak. Itt volt a idő. Nem, itt nem. Itt nem volt. Nem, nincs időm is. Nem volt. Itt a legelső pillanatok ez nem idén van. Nem is hiszem. Nem. Hát ezt őszintességet köszönöm. Kiűzöd belőled a démont, Démon, hagyd el ezt a testet! Azt látom, hogy ez a kisgyerek súlyos beteg.
Most itt a rájátszás az nagyon sok. Szóval teljes egy rájátszás van. Most én itt azt látom, hogy csak az apa és az anya. Szóval itt együtt játszik az egész csapat. Meggyőződés. Teljes meggyőződés van. A felvételek megtekintésekor erről mi is meggyőződhetünk, hiszen Ferike minden teleplező meglepetéssel szolgál. Ne tampjuk, mondom, készre nem értünk. Jaj! Na, Magam bajba dobtak! Menjéd meg, hogy mi vár! Jaj! És akkor még egyszer lassítva. Ez itt Ferike keze. Ez pedig az ütés a fejtámláról. Anyuka egy kicsit fáziskésésben, de valljuk be, első látásra tényleg démonoknak tűnik. Az ördögűzés vatikáni szabályzata a Ferike-féle jelenségeknél óvatosságra int, nehogy az ördögök általi megszállottsággal tévesszenek össze közönséges pszichiátriai eseteket. II. János Pál pápa 1998-ban írta alá azt a dokumentumot, amely szerint az ördögök által megszállt emberek sokkal nagyobb fizikai erővel rendelkeznek, és ráadásul ismeretlen nyelven beszélnek. Mindezek alapján Ferike ördögi rohamai nem a démonoknak, sokkal inkább saját magának tulajdonítható. Végh József kriminálpszichológus véleménye szerint Ferikének egyszerűen szeretet hiánya van. Berényi Norbert riportját látták a TV2 naplójában.